Üzletünk 2011-ben nyitotta meg kapuit, azóta rengeteg márkával bővültünk. Fő feladatunknak gondoljuk azt, hogy minden horgászt ki tudjunk szolgálni a számára megfelelő horgászfelszereléssel, legyen szó akár a kezdőhorgászokról, vagy éppen a profi horgászokról. Ehhez rengeteg márkával, rengeteg termékkel bővítettük a kínálatunkat, köztük az Adventure and Fishing ruházattal. Horgászbot és orsó kínálatunk már-már zavarba ejtő. Idei évben egy igazán ismert márkával, a Maver márkával bővültek a horgászbotjaink és az orsóink. Rengeteg bolonyai bot, féderbot és pergetőbot található meg az új kínálatban. Zsinór kínálatunkra már azt mondhatnánk, hogy zavarba ejtő, de ez tényleg így is van. Ha itt végignézünk az üzletem, egészen a bejárattól idáig az üzlet szinte végéig csak zsinórok találhatóak. A legismertebb monofil, fonott zsinórgyártók termékeit áruljuk, köztük ugye a saját termékeket, de vannak külsős termékeink, mint például a Berkley vagy a Spiderwire. És hogy a pergető horgászok igényeit is kielégítsük, rengetegféle műcsali található meg az üzletben, köztük a Salmo wobblerek, a Fish Up műcsalik, men's gumihalak és végül, de nem utolsó sorban az L&K gumicsalik. Az Adventure and Fishing ruházatok rendkívül jók lehetnek a pergető horgászok számára, hiszen például az egyik nagyon fontos szempont, hogy ki vagyunk téve az időjárás viszontagságainak. Ennek a ruházatnak a minden eleme alkalmas arra, hogy az esőtől megvédjen bennünket, egyrészt a membrán, másrészt a minden eleme gyönyörűen záródik, felhúzódik magasra, az alsó részét lezárja gyönyörűen. Ezt nagyon-nagyon szeretem, ezt már használtam, illetve ami még nagyon-nagyon fontos, hogy sokszor járkálunk pergetés során, akár vízparton, és ilyenkor előfordulhatna az, hogy így beöltözve kimelegszünk. Ennek a membránja segít ahhoz, hogy esetleg a belül keletkezett párát kivezesse. Még egy nagyon-nagyon jó dolgot kiemelnék ebből a ruházati márkából, ez pedig az UV védelem. Pontosan ezt használom. Ezt már láthatták többen a videójaimban, és ez egy nagyszerű UV védelmet ad. Én már próbáltam kenegetni magam, de ez a legjobb megoldás, tényleg nagyon kiváló UV védelmet ad. De hogyha végigmennénk az egész szortimenten, találnánk még benne kiváló dolgok, akár ez a póló, vagy egy sapka, vagy talán még kiemelném azt a jacket, hiszen nagyon könnyű, kis helyre összegyűrhető, nagyon kis helyen elfér, egy pici táskába belerakjuk, és ha eljön az eső ideje, akkor szépen felkapjuk, és már is védve vagyunk. Köszönjük, hogy megtekintették videónkat, és ha szeretnének nagyon jó termékeket, széles kínálatból választani, köztük az Adventure and Fishing ruházatot, ne habozzanak, látogassanak el üzletünkbe, Vecsésre, a Peca plázába. Viszontlátásra!